Sziasztok! A mai videóban meséket fogunk nézni, hiszen a gyermekek is néznek mesét. Mi baj lehetne a mesékkel? A mese tanít, szórakoztat... Gyermekek, szóval te is, Marci, engedelmeskedjetek szüleiteknek. Ezt várja el a gyerekektől Jehova Isten. És bizony, Marci, még sok más mindent el fog tőled várni Jehova, ami nagyon nem fog tetszeni. Na, nem lepődtetek meg, valljátok be. Ismertek már, mint a napok óta le nem cserélt alsógatjátokat. Az összes Isten rajongói klub közül Jehova tanulja azok, akiktől a legjobban kiráz a hideg. Ez az egyedüli vallás, ami tényleg minden szabályt betart. Ha Jehova tanulja vagy, azt kell tenned, amit Jehova mond. Szófogadó gyereknek kell lenned, viselj fehér inget egy förtelmes nyakkendővel. Ha pedig nő vagy, akkor csak is térd alá érő szoknyát viselhetsz. És már ezért a szabályért kitiltanám őket a közösségből. Ja, és az egyik főszabály, inkább hagyd meghalni a gyermeket, mint sem, hogy véradás áldozatául essen. Szóval ártatlanul utazgattam virtuális hajónkon, gondoltam, keresek valami érdekeset, amiről beszélhetünk. És aztán megláttam ezt. Legyél Jehova barátja. Hát azonnal mondtam, majd belevezettem az űrhajót ebbe a varázslatos univerzumba. A jehovaiak 1000 évvel megelőztek mindenkit, hiszen nekik már animációs sorozatuk is van. A gyermekeitek pedig meg fognak őrülni látván ezeket a gyöngyszemeket. Meg fognak őrülni. Szó szerint. Az anya még nem tudja, hogy Sperlock varázsköpenye épp elbaszni készül az utca békéjét. Ó, ne, Sperlock! Marci! Valaki mentsen! Marci! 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 Állj már meg! Szia! Jó volt az oviban? Aha, nézd, Sperlock, varázsköpenyét! Mart! Rendben, elemezzük ezt a varázslót. Tényleg nagyon szép, van neki mindene, csak pont köpenye nincs. De rá se ráncs, Marci, oda képzeljük. Milyen játék ez? Sperlock, a harcos varázsló! Fújj, tedd le azonnal! Bencétől kaptam, megnézhetem a moziban? Szóval Bencétől kaptad. Gyere csak ide, ne félj, nem baszlak szájba a papucsommal. Szóval Bencétől kaptad. Ez az arc a megtestesült gonosz. Látom, nagyon tetszik neked. Mármint Bence vagy a varázsló? De a varázsló tetszik, ugye? Nem, a barátom Bence. Megfogta a pipilőmet. Marci, ki szereti a varázslást? Jehova vagy sátán? Sátán. Így van, a varázslás rossz. Ezért Jehova gyűlöli. Jehova gyűlöli a varázslást. Jehova megveti a varázslást. Ugye tudod, mi történik azokkal, akiket Jehova gyűlöl? Égni fogsz, érted, Marci? Égni! Emlékszel, kikről tanultunk a múltkor? Kik ők? Peti bácsi és Juci néni. Vagy két random öreg koldus, mert én Ádámra és Évára másképp emlékszem. Ők hallgattak Jehovára? Nem hallgattok rá. És ő nagyon szomorú lett. És mi van, ha te nem hallgatsz rá? Paradicsommá változol és mész a szendvicsbe. De hát ez nem a kígyó a Disney Robin Hoodból? Mondjuk miért csodálkozom? Az anyja egyenesen a Coraline-ból jött. És szeretnéd, hogy szomorú legyen? Nem akarom, hogy szomorú legyen. Én sem szeretném, ha Jehova szomorú lenne miattad. Jehova úr! Marci megint a Sperlockkal játszott. Mi? Ne. Hallani sem akarok erről. Bassza meg! Most küldhetem az újabb adag Covid hullámot. Akkor mit kellene tenned ezzel a játékkal? So play nice. Várj? Ez a játék Bencé. Mennyire vagy egy önző ribanc? Az nem Marcié! Ha másnap Marci szétverve tér haza, tele lila foltokkal, hát azt Jehova akarta, fiam, így jártál. Annyira büszke vagyok rád. Nagyon boldog vagyok. Büszke vagyok rád, és most menjünk játszani, van pár igen szép gombom a számodra. Akkor gyerünk! Az ott egy repülő. Jehova gyűlöli a repülőket. Ez a kislány Marci, csak hosszú hajjal. Úristen, mindegyik nő, fúj! Anya, nézd! Már lerajzoltam a suliban a családot. Ki az az arc nélküli fiú? Ő a barátom, szokott hozzám beszélni. Mikor alszol? Ez történik amúgy azokkal, akik elhagyják a Jehova közösséget. Kitörölnek és arctalanul bámulsz a semmibe.
Marcit nem tudtam befejezni. Marci megint játszott Sperlokkal, és most a pincében rohad a láthatatlan köpenyével együtt. Dia 2 anyát rajzolt. Azt mondta, házasok. A tanítónéni szerint az a lényeg, hogy 2 ember szeresse egymást és boldogok legyenek. Hát, sokfélét mondanak arról, hogy mi jó és mi rossz. De nekünk az számít, hogy Jehova mit gondol. Persze, van a jó és van a rossz, de azt te szard le. Nekünk Jehova mondja meg, hogy mit csináljunk. Lehet véleményed, kislányom, de az egy szar vélemény. Te csak hallgass Jehovát. De anya, ha Jehova azt mondja, öljen meg Marci... Megteszed. Azt szeretné, ha boldogok lennénk, és tudja, mi kell ehhez. Ezért találta ki úgy a házasságot, ahogy tanultuk. Szóval egy férfi és egy nő. Pontosan. Az 1 Mózes 1.27 szerint Jehova megteremtette Ádámot és Évát, a férfit és a nőt. És akkor egyszer csak Éva beleszívott a cuccba. Megmagyarázná legalább ezt a förtelmet. Kösz, Ádám! Ez olyan, mint amikor valaki repülővel utazik. Mi lenne, ha olyasmit akarna felvinni a gépre, amit nem szabad? Tehát, ha van benned homoszexualitás, a mennyországba való kapu besípol, és barátom, te oda be nem mész. Velünk is ez a helyzet. Jehova szeretné, ha a barátai lennénk, és örökké élnénk a paradicsomban. Oda csak úgy juthatunk be, ha bizonyos dolgokat kint hagyunk. Vagyis A melegeket? bármit, ami nem tetszik Jehovának. Jó, hát a kapun nem mész be, viszont még mindig meg tudod kerülni. Elég oldalra menni, 2 lépés jobbra, és kész. Bárcsak mindenki ott lehetne. Jehova is ezt szeretné. Jehova mindenkit vár a paradicsomba, kivéve akit nem. De mindenki más jöhet? Ezért prédikálunk másoknak. Szóval, mit mondhatnál Diának? Hé, picsa, a szüleidnek válniuk kell. Mesélhetnék a paradicsomról, az állatokról és a feltámadásról. Nézd, Dia, Jehova azt szeretné, ha a paradicsomba mennél halálod után. Ó, köszi Jehova! Nos, igen, anyádék sajnos mennek a sátánhoz. Mi? Mert ők tudod, rosszabbak, mint az állatok. Szuper ötlet! Próbáljuk el. Megmutatom, hogy néz ki egy vállópapír. Marci, gyere enni! Ne felejtsd el levenni a cipőd, most takarítottam. Jó, anyu, landulásra felkészülni! Marci! Anyu azt mondta, hogy vedd le a cipőd. Anyu nagyon sokat dolgozott, hogy kitakarítson. Mit szól majd, hogy behoztad a sarat? Jó, oké, értem én, hogy gyakorlatilag 10 másodperc sem telt el azóta, hogy az anyja szólt neki, hogy vegye le a cipőit, szóval Marci sem állt sorban az észosztásnál, de azért ne dramatizáljuk már el ennyire. Marci mindent egybevetve egy udvarias fiúnak tűnik. Mi ez a pszichológiai leépítés? Az a gyerek hipót fog inni bánatában. Bonts ki a golyókat! Szerencsétlen egy percig nem szórakozhat. Mi ez a rendetlenség? Kezdődik a családi imádat. Hozd a könyved. Hű, családi imádat, erre vártam egész nap. Mindig fogadj szót nekünk. És így ölte meg Marci a szüleit. Ezután azonnal rászokott a kokainra, a kurvákra, és ami még rosszabb, a metal zenére. Na, de azért Marci megtanulta a leckét. Anya? Minden rendben? Hol van apu? Gyere, Marci, kezdődik a családi imádat. Ebben a következő részben Marci húga, Zsófi megtudja, hogy az osztálytársának meghalt a nagymamája. Venné is elő a könyvét, ahogyan ezt egy jó prédikáló tanú tenné, de aztán meggondolja magát, miután a többi osztálytársai csúnyán néznek rá. Mégis mit várt? Hogyan segíthetne a gyászon hallgatni valakit Jehováról beszélni? Mint ha én oda mennék hozzád a nagymamát temetésén, hogy nézd a jó oldalát, te még mindig nézheted a Shreket, mert ugye annak a hitelessége felér a Jehováéval. Úgy sajnálom Zoét. Meghalt a nagymamája. Zsófi, ne bánkódj ezen. Bemutatok neked egy kislányt. Először ő is félt.
Jé, pont olyan, mint én. Szóval anyu egy kis rabszolgalány és egy nagy vezér történetét meséli el, akit Jehova mentett meg a haláltól. A vezér, akit elkapott a lepra, és egyetlen orvos sem tudott neki segíteni. Diplomás főorvosok kutattak a gyógymód után, de ő rajta már csak egy hős segíthetett. És itt jön képbe a kis rabszolgalány. Semmi reménye sincs. Egyik isten se tudta meggyógyítani. Jehova megtudná. Mit mondtál? Hogy Jehova. Ki nem mond többet ezt a nevet? Ne felejtsd el, hol vagy. Mi nem Izrael istenét imádjuk. Ők a mi isteneink. Mi? Mi az Isten ez? Egy Batman állarcos tündérke? Kamaján? Ja nem, itt van Szent Volli, a Boom TikTok Challenge és a való világ istene. Szóval Jehova tanúi szerint, ha én más istenekben hiszek, az ennyire nevetségesnek tűnik. Bár ha jobban belegondolok, Jehova is egy láthatatlan férfi, aki leselkedik utána, miközben kiverem az uhanyalat, szó. És így a kis rabszolga imádkozni kezd. És imádkozik, hogy legyen elég bátorsága. Meg is leli azt. Jehova, Izrael istene, az én istenem. A prófétája meg tudná gyógyítani. Így a nagyvezér beül a 4 kerék meghajtású szekerébe és elmegy a prófétához, majd pár nappal később... Úrnőm! Miért nézem ezt? Az úr hazatért! Meggyógyultál. Most már biztosan tudom, hogy nincs más Isten, csak Jehova. Ájja, csak 537 éven keresztül hittünk a szent kutyafasza istenében, de whatever. Éljen Jehova! Valójában az a bizonyos próféta egy sok diplomás tanult orvos volt. De szarni bele, kösz Jehova! Doktor úr, már 3 hete fáj a fejem. Mondjon el 3 mi atyánkat és énekelje el 2-szer az Ave Mariát. És így a fejfájás nem múlt el, a páciens pedig rá egy héttel elhunyt. Vége!